Kovács Ervin villamosmérnök, családja mérnöki és természettudományos hagyományait vitte tovább. A Fazekas Mihály gimnáziumban érettségizett, majd a Budapesti Műszaki Egyetem villamosmérnöki karán gyenge áramú tagozaton szerzett diplomát. Az akkor kötelező másfél éves gyakorlati időt a Magyar Rádió és Televíziónál töltötte. Szakmai pályafutása során közel 50 évig hazai számítástechnikai vezetőintézményeknél volt számítástechnikai, jellemzően értelmiségi kollektívák vezetője. Közel 10 évig a KFK-ban dolgozott, egy rövid kezdett időszak után, mint laboratórium vezető, ezt követően 20 éven át, 1988-ig az SK-ban volt kezdetben laboratórium vezető, majd a laboratórium csoportvezető és végül műszaki igazgató. Egyik alapító tagja volt az intézetnek, melynek egy ideig Nárai Zsolt főigazgató tartós betegsége miatt megbízott főigazgatójaként is dolgozott, ahol hardvert, szoftvert, alkalmazói rendszereket terveztek és értékesítettek. Az MSR, az ESR, a MEB különböző szakértői testületeinek volt tagja, a nemzetközi kapcsolatokban Magyarország egyik képviselője. 1988-tól a számak oktatási, majd 1992-től stratégia igazgatója, illetve az átalakulással létrejött számak ERT igazgatóságának tagja. 1993-ban a számak menedzsmentját alapított KFT, melynek tagja volt, egy sikeres pályázat nyomán megvásárolta a cég stratégiai tulajdoni hányadát a magyar államtól. Így áttételesen a cégcsoport egyik tulajdonosává is vált. 2000-ben formálisan nyugdíjba vonult, de 2005-ig ellátta igazgatósági és felügyelőbizottsági elnöki feladatait. Egy rövid kezdeti időszak után, amelyik talán túl rövid is volt, ebbe véletlenek is közrejátszottak, laboratóriumvezető lettem, és ezzel elkezdődött nagyon korán, 26 éves koromban a vezetői pályafutásom, és ez végig kísért egész életemen át. Családi tapasztalatok alapján azt is tudtam, hogy ha valaki orvos, akkor jó, hogyha elmegy 2 évig korboncnoknak, mielőtt élő szervezetekhez nyúlna. Nekem kevés volt a családtagjaimhoz képest a kézi tapasztalatom, tehát nem voltam elég ügyes a szerelésben, ezért kifejezetten oda a műhelybe kértem magam, de mikor oda kerültem, akkor már nagy baj lehetett a KFK-ban, mert legyárthattak feltehetően szovjet megrendelésre nagy stabilitású, nagy feszültségű tápegységeket, amiből nem készült kísérleti sorozat, tehát rögtön valószínűleg az idősürgetőket egy nagyobb sorozatot készítettek, és valahogy a fejlesztési mintapéldány is felszívódott, és ezek a tápegységek nem voltak elég stabilak. És akkor, mikor én ott voltam, akkor már úgy félszemmel láttam, hogy a félstáb az hetek óta hordágyakon meg lópokrócokon aludt bent, már csak alibiből is, de már feladták a reményt, hogy bármit is lehet csinálni, és akkor valószínűleg még az alibi részeként azt mondták, hogy van itt egy új gyerek, ez a Kovács Ervin, ez most, hát menjen ő is, oda próbálja meg. Most véletlenül a televízió akkoriban különösen tele volt nagy feszültségű berendezéssel, ez az ember megszokta, hogy nyúljon ezekhez hozzá, meg hogy javítsa ezeket. És én nem tudtam igazából, hogy mekkora a baj, ha tudtam volna, valószínűleg idegesebb lettem volna, de az újonnan jövő teljes nyugalmával azt mondtam, hogy ez a feladat. Még gyanús volt, hogy azt mondták, hogy alokálnak nekem nem egy elektronikus műszereket, hanem egy hordágyat, meg egy lópokrócot. Elég sajátos eszközök voltak egy villamosmérnöknek, és azt mondták, hogy itt van ez a rengeteg készülék, ebből kell jót csinálni. És akkor a televíziós tapasztalatom alapján úgy kora hajnalra, késő éjszakára sikerült megoldanom a problémát, rákapcsoltam a szintírókat ezekre a berendezésekre, ezek szép egyenletes vonalakat húztak, konstatáltam, hogy ez így van, lefeküdtem a hordályra a lópokróc alá, és reggel arra ébredtem, hogy körülöttem van a KFK-i fél vezérkara, és ezekre a szintírókra mered. Na most az érdekes, Jánosi Lajos volt akkor, aki egy nagy ember volt a központi bizottságnak, és a tagja volt akkor ott a főigazgató. Még úgy borostásra, amikor fölébredtem, akkor áthívattak a 4-es épületbe a Jánosi elvtárshoz, és a Jánosi elvtárs adott nekem egy borítékot a kezembe. Én annyikor a pénzt még a családban nem láttam, amit akkor
kaptam jutalmul, és valószínűleg ennek is lehet az eredménye, ennek köszönhető, nagyon hamar laboratórium vezető lettem, és aztán innentől elindult a vezetői pályafutásom. Azt szűrtem le ebből magamnak, hogy nagyon sok minden alakítja egy ember életét, de a véletlenek is nagyon nagy szerep, tehát sokkal nagyobb szerepük van a véletleneknek, mint amit az emberek általában ennek tulajdonítanak, meg azt is, hogy tulajdonképpen a véletleneket azt tudja kihasználni, akinek a fejében ott van a terv. Na most ott egy nagyon érdekes szimbiózis volt, az egy központi fizikai kutatóintézet volt, amit abban a tudatban hoztak létre, hogy most nem a számítógépek kora következik, most nem a nem tudom micsoda a posztindustriális korszak következik, hanem a nukleáris korszak következik. Ugye Amerika a Nagasakira meg Hiroshimára ledobott atombombákkal is terjesztette azt a nézetet, hogy most aztán az atom határoz meg mindent, és az az ország bármilyen kicsi volt, bármilyen szegény is volt, aki adott magára valamit, az létrehozta a maga nagy központi fizikai kutatóintézetét. Ide összegyűltött, mert ez persze jó feltételeket teremtettek, pláne a szabadsághegyi, svábhegyi turistaúta kellős közepébe építették be ezt az intézetet, ahol pavilonok voltak, az ember kinézett az ablakán, és ott erdőket látott, meg mókusokat látott, meg nem tudom micsoda, tehát nagyon jó körülmények voltak. De amikor én már a KFK-ba kerültem, addigra már kezdett kifulladni az a hit, hogy az atom fogja megoldani az emberiség problémáit, meg az ország is szegényebb lett valamivel, és egyre kevesebb pénz jutott a fizikai, meg az ezzel kapcsolatos kémiai kutatásokra. Még mindig nagyon sok, de kevesebb. És fönn kellett tartani ezt az óriási intézetet az erdő kellős közepén. És akkor jött az az ötlet, és ez egy nagyon nagy ötlet volt, hogy úgy is kellett a fizikai kutatásokhoz az elektronika, használjuk ki az elektronikát, gyártson a KFK-i elektronikus műszereket, ezeket adja el belföldre is, meg külföldre is, és az ebből megszerzett pénzből egészítsük ki a költségvetésből hiányzó pénzt. És ráadásul a szimbiózisnak volt még egy nagyon hasznos eleme is, hogy a fizikai kutatásokra szánt pénz forgó alapként működött egy ilyen óriási elektronikai, mondjuk azt, hogy tervező és gyártó részleg fenntartásához. Méghozzá úgy, és ez egy nagyon ügyes megoldás volt, hogy a fizika rendelje meg a kísérleti mintapéldányokat az elektronikától, kvázi finanszírozza meg a fejlesztéseket, mert annyi pénz ott még volt, és majd ennek az extra hasznából bőségesen vissza lehetett pótolni a fizikát. Na most mindenféle ellentétek miatt a Nárai Zsoltnak, aki ott már a Jánosi Lajos utáni második vonalnak a kiemelkedő személyisége volt, a fizikusok kezdték érezni, elnézést kérek tőlük, ha ezt mégis rosszul látnám, hogy az elektronika mérnökök kezdenek mondjuk eluralkodni egy fizikai kutatóintézetben, és kezdett a feszültség nőni. Erre erősített rá, hogy a szocialista országokban is rádöbbentek arra, hogy a lemaradást a nyugathoz képest a számítástechnika fejlesztése nélkül nem lehet behozni, ezért megalakították, létrehozták a KGST-től függetlenül vagy emellett az egységes számítógéprendszer létrehozását célzó apparátust. És létre kellett hozni azt a kutatóintézetet Magyarországon, amelyiknek a leendő igazgatója majd ennek a Nemzetközi Főkonstruktőri Tanácsnak, amelyik meghatározza az egységes számítógéprendszer gépeit, ennek a Főkonstruktőri Tanácsnak a magyar tagja lesz. Ez a Nárai Zsolt volt, nem minden verseny nélkül, a Nárai Zsolt lett a magyar tagja, és a Nárai Zsolt lett annak az újonnan létrehozott intézetnek az főigazgatója, ami ezt az egész ESR koordinációt a kézben tartott, ezt úgy hívták, hogy számítástechnikai koordinációs intézet. Mi valamennyien kicsit szégyeltük ezt a koordinációs szót, jobban szerettük volna számítástechnikai kutatóintézetnek nevezni, ezért nem is
mondtuk is sose a teljes nevét, hanem csak SK-nak, mert akkor a K betűt mindenki kutatónak érzi. Na most, amikor a Nárai Zsolt megkapta ezt a feladatot, akkor honnan merített volna ő, mint a központi, KFK-i központi elektronikán lévő gárdájából, engem is megkeresett, hogy mennék-e át vele, és akkor ott mi alapíthatnánk az ottani laboratóriumokat. Elindult egy vita arról, hogy lehet-e, egyáltalán létezik-e mikroszámítógép kategória. Na most írtunk ekkor? Hát ez a 80-as évek eleje volt. És a National Semiconductors-nek az IMP-16-osa látszott alkalmasnak arra, hogy arra egy számítógépet tervezzünk, amit mi nem teljesen magunktól, mert ez a kategória a nyugati sajtóban, az electronicsban is megjelent, már mikroszámítógépnek neveztünk, és a KFK-ban akkor érezte úgy egy szoftverfejlesztő csapat, aminek az állami díjas Iványi Gyula volt a vezetője, hogy ő régi KFK-is kollégám, hogy ő szívesen váltana munkahelyet. És én ezt a szoftvercsapatot átvettem a laboratóriumba, és ezzel kiegészült tulajdonképpen a teljes profil. És akkor elhatároztuk, hogy letérünk a másolásos fejlesztés útjáról, és kifejlesztettük az M05X-et, ahol persze a központi gép mellett, ami egy mondjuk egy ilyen ekkora méretű doboz volt, ahhoz a perifériának Winchesterek akkor még nem voltak, viszont a MOM megvásárolta a Sagemtől a FEX 3 mágnes dobos tárolót. Az nagyon alkalmasnak bizonyult, az egy másik ekkora doboz volt. Nyomtatóval volt gondunk, mert nyomtató ehhez hasonló méretű nyomtatóhoz nem nagyon lehetett hozzájutni. A Plósz Béla nagyon ügyes mechanikai konstruktőr volt a hardware laboratórium szerkesztésében. Az ő vezetésével megterveztünk egy tűs nyomtatót, és ezzel úgy nagyjából minden megvolt. A szoftver teljesen magunk terveztük, tehát fájlkezelőt, operációs rendszert, minden kisegítő programot, és rögtön rájöttünk arra, hogy ezeket célszerűbb alkalmazóire. Tehát mivel ebből nem csinálunk nagy sorozatokat, néhány tucat gépet készítettünk, ezeket alkalmazói rendszerek keretében értékesítettük, az alkalmazói szoftvert is mi írtuk hozzá. A legnagyobb ilyen rendszerünk az a MÁV teherforgalomnak a gépesítése volt. Mi megcsináltuk Záhonytól Hegyeshalomig a rendszert, úgyhogy Záhonyban, 60-ban, a Ferencvárosi rendező pályaudvaron, Komáromon és Hegyeshalomban voltak a központok, ezek egymással kommunikáltak, és így becslések szerint olyan 30-35%-kal sikerült megnövelni a kelet-nyugati vasúti áteresztő képességet, ami azért volt kritikus, mert új simpároknak a lefektetését állítólag a trianoni szerződés tiltotta, lehet, hogy máig is tiltja még. Másik, az új simpároknak a lefektetése az nagyságrendekkel nagyobb beruházást igényelt volna a MÁV-tól. Mi Urbán Lajos volt a partnerünk a MÁV-nál, a későbbi közlekedési miniszter, és ez óriási munka volt, ahol az egyik legnagyobb fegyvertény az volt, hogy a SKI munkakultúráját teljesen sikerült hozzáillesztenünk a MÁV miénktől tökéletesen eltérő munkakultúrájához, és a MÁV záhonyi, hatvani, ferencvárosi, komáromi, hegyeshalmi szakemberei egy tímben dolgoztak ebben az egészben. A számalk oktatásának az oktatási igazgatója lettem. A számalkban akkor vonták meg az utolsó forint állami pénzt az oktatástól. Ugye a számalk az úgy tudott elit oktatási intézmény lenni, hogy egy nagyon jó vezetővel, Faragó Sándor volt az első igazgatója a számoknak még, mielőtt
beleolvadt volna a számokba, hogy nagyon jelentős állami támogatást, nyugati kiképzési lehetőségeket és egy gyönyörű, kifejezetten oktatásra, oktatási célra szolgáló épületet kapott, ahol a számítástechnikára alkalmazására készülő magyar vállalatok szinte jutalmul oda küldhették a kiválasztott szakembereiket kiképzésre. Nagyon jó oktatógárda gyűlt össze, akikben ugyanaz az elit tudat volt, amit én a KFK-iban és meg az SK-iban is érzékeltem. Most a költségvetési pénznek a megvonásával, meg az, hogy ez már nagyon a rendszerváltozás előtti időkben volt, gyakorlatilag lehetett látni, hogy ezt az életmódot, ahogy a számok utódja, a számalkutatási iroda működött, ezt nem lehet már tovább vinni, ez egyszerűen gazdaságilag nem tartható fenn, valamit tenni kell. És itt volt, szerintem ez a Havas Miklós jó meglátása volt, ahol egyszerre felismerte, hogy itt nincs más mód, át kell térni a tömegoktatásra. Az utolsó munkáim egyike volt a számalkstratégia kidolgozása, ami 1992-től, vagy 92-ben csúcsosodott ki, amelyik nagyban hozzájárult szerintem ahhoz, hogy a számalk nem jutott arra a sorsra, amire nagyon sok számítástechnikai intézmény és gyár jutott, tehát az, hogy gyakorlatilag elenyészett, az szakember gárdájuk azok felszívódott valahol, hanem az, hogy számalk van, tehát annak a megtervezése, hogy a rendszerváltozás utáni követelményekhez hogy lehet hozzáidomítani egy, aztán akkoriban 1200 volt ennek a vállalatcsoportnak a munkatársainak a száma, egy 1200 fős vállalatcsoportot, vagy vállalatot, állami vállalatot, hogy lehet átvinni a rendszerváltozás túlsó partjára. Hát ezt nem lehetett volna a szakmai, tehát az informatikai ismeretek nélkül megtenni, de ez elsősorban nem informatikai szaktudást, hanem vezetői rendszerben való gondolkodást, meg hát bizonyos értelemben közgazdasági ismereteket is igényel, ahol, ha ez nem nagy kitérő, egy véletlenről beszéltem, egy másik véletlent elmesélnék, hogy a KFK-iban az volt a szokás, hogyha valaki, mindent behoztak, tehát nem volt korlát, cenzúra, stb. Ha valaki megrendelt egy folyóiratot, egy könyvet, akkor az a lehető legrövidebb időn belül valakik valahonnan előkerítették. Egy feltétel volt, hogy bárki bárhonnan rendelt könyvet, azt egy hónapig haza nem vihette. Ez a könyvtárban volt az új beszerzések asztala, oda ki kellett tenni, ahol az ember megnézhette, hogy ki mit rendelt. És ott volt egy gyönyörű könyv, már az illata is gyönyörű volt, az volt a neve, hogy Financial Accounting. Valószínűleg valamelyik fizikus, aki nem tudott elég jól angol, a counting, a részecske számlálást, azt összetévesztette az accountinggal, a számvitellel, és miután megérkezett a könyv, undorral ott hagyta az asztalon. És én nem bírtam nézni, hogy egy ilyen gyönyörű könyv, aminek még az illata is ilyen szép, ez ott heverjen, és a picik voltak a gyerekeim, elvittem, mikor már haza lehetett vinni, elvittem a Balaton mellé, és amíg a gyerekeim délután a fa árnyékában aludtak, addig elkezdtem ezt a dolgot olvasni, és rájöttem, hogy ez nekem tetszik, kinyílt nekem egy vadonatúj világ, de ehhez úgy tekintettem, hogy más a sakk megnyitásokat, meg amit tudom én, a bridge licetet tanulja meg, én meg megtanultam ezt a kapitalista könyvételi világot. Na most ez azt hozta magával, hogy amikor jött a rendszerváltozás, és senki nem tudta, hogy mi a fenét akarnak tőlünk, mondjuk például csak a konszolidációval, tehát amikor egymáshoz kapcsolódó cégeknek a mérlegeit kell összehozni, az itt nagyon sokakat sok hatásként ért. Addig azt mondtam, hogy hopp, én ezeket dolgokat, ezt én mind ismerem. Megint azt akarom mondani, hogy egy ilyen átalakulási stratégia, ami szerepet játszott abban, hogy végül a számok oda
került, ahova került. Ebben is segített egy ilyen véletlen.